Hello! Csigák elleni védekezés, ahogy én csinálom. Igazából ez a módszer emeltárgyásokra működik, nálam bevált. Nézzétek meg hogyan. Legelőször ezzel próbálkoztam. Acéldrótot húztam ki, és ezekből egyesülőkbe ment körbe az ágyáson. De ezzel az volt a gond, hogy a drót korrodált, és idővel elszakadt, és amikor legjobban védekezni kellett a csigák ellen, akkor volt, hogy nem működött. Most egy új dolgot próbálok ki, és majd meglátjuk, hogy az hogy fog menni. Az új módszer pedig alumínium, akármi, és kiszedem ezeket a füleket, és eljött. Ezeket pedig körbehúzom két sorban ezt az alumíniumot. Erre pedig jön egy 9 voltos elem, a csigák örülni fognak. Na, folytassuk. Először nem igazán tudtam, hogy hogyan fejezem be ezeket a találkozásokat, és hogy hogyan legyen rá kötve a kábel, de most már van egy ötletem,
úgyhogy gyorsan azt megcsinálom, és akkor utána megmutatom, hogy ez a doboz hogy készült. Szóval ez egy kültéri vízálló doboz tulajdonképpen. Beraktam egy ilyen csatlakozott 9 voltos elemre. Ebből a elem hozzá van kötve a alumínium lemezhez. Megmutatom, és elmenetőködnie kéne. Ez majd. Szépen tökéletesen. Elkészült a csikagard, mind a 3 ágyásra sikerült befejeznem, és mind a 3 szerencsésen jól működik. És hogy ezt a projektet sikeresen befejezettnek tekintem.